Budapest után Szabolcs-Szatmár-Bereg megyébe tudtuk hozni a legtöbb beruházást. 11 olyan nagy beruházásról született döntés, amelyhez a kormány pénzügyi támogatást adott, és aztán azok végül is megvalósulásba mentek át. Jelentős gazdasági eredményekről számolt be a miniszter. Szijjártó Péter arról is beszélt, hogy a gazdaság újraindításáért felelős operatív törzs több a megyét érintő kérdéssel is foglalkozik. Hozunk jó néhány olyan infrastruktúrális fejlesztésre vonatkozó döntést, amelynek nyomán további beruházások válnak lehetővé, további munkahelyek jönnek majd létre. Nyíregyháza mindenképpen érintett lesz az ipari park területének növelésével, érintett lesz Kisvárda is a vízfelhasználás lehetővé tétele tekintetében. Fontos tehát, hogy a korábban a bürokrácia útvesztőiben kicsit lelassult infrastruktúrális kérdéseket kiemeljük és gyorsító pályára tegyük, mert mint ahogy beszéltük itt az elején is, az infrastruktúrális fejlesztések, az infrastruktúrális adottságok azok nélkülözhetetlenek a beruházások vonzásánál. Folyamatos a forgalom a magyar-ukrán határon Záhonyban. Az afgán helyzet miatt előfordulhat, hogy nem csak a szerb, hanem a román vagy az ukrán határon is megjelennek illegális bevándorlók. Szijjártó Péter azt mondta, megvédik az országot, és ha kell, itt is kerítést építenek. Az ország megvédése érdekében minden létező eszközt bevetünk. Tehát, hogyha az a helyes, hogy kerítést építsünk, akkor kerítést építünk. Ez így történt az elmúlt ugye 6 évvel ezelőtt is, amikor az egész világ ellenünk volt, amikor mindenki mindenfajta kígyót, békát kiabált ránk, hát olyanokat mondtak ránk, hogy visszaidézni is elképesztő. Ehhez képest ma a kerítés építés az egy bevett dolog, Európa külső határain szinte már elvárás is. Nem véletlen, hogy a velünk kicsit is rokon szenvezők, azért most már úgy elkezdik emlegetni, hogy hát azért 2015-ben Magyarország bírálata, az lehet, hogy nagyon-nagyon hibás volt. Hát mi azt mondja, nem lehet, hanem biztosan így volt. Azt tudom mondani, hogy ha kerítésépítésre van szükség, akkor nyilván kerítés fogunk építeni. Kisvárdán modern sportközpont épült az elmúlt években. Ez is oka lehet annak, hogy jelenleg a helyi futballcsapat vezeti az első osztályú bajnokságot. A másodosztályban pedig a Nyíregyháza Spartakusz az első. Szijjártó Péter miniszter azt mondta, a befektetett munkának mindig van eredménye. Szerintem, hogyha mondjuk 10 éve valaki azt mondta volna, hogy a Kisvárda 5 forduló után vezetni fogja az NB1-et, akkor valószínűleg megkérdőjelezték volna a beszámíthatóságát és a jövőbe látó képességét az adott személynek, és azzal együtt, hogy az utánpótlás bázis is épül. Itt szerintem a Kisvárdáról még sokat fogunk hallani a magyar labdarúgó élvonal tekintetében, és persze lehet ilyenkor mindig a bírálatokat, meg a szirén hangokat is hallani. Én azt gondolom, ez nem érdemes. A befektetett munkában kell hinni, már pedig munka van Kisvárdán és Nyíregyházán is benne a fociban. Ez jól látszik, mert azért ma már a magyar bajnokságban sem, Magyarországon sem adják ingyen az eredményeket a labdarúgás tekintetében. Szijjártó Péter hétfőn 3 megyei beruházást látogatott meg. Nyírbátorban az Unilever, Nyírmegyesen a Parmen, Kisvárdán pedig a Várda Meat fejlesztését adták át jelenlétében.